Hello, sziasztok! Jó estét mindenkinek! Haló, tessék! Haló, tessék! Jó, van hang. Előttük nem volt, mert töltött a YouTube. Na, hát... Rég... haló, tessék! Játszottunk. Jó, van hang. Harry Potterrel, úgyhogy most úgy mondom, hogy miért is ne? Lehet, hogy kicsit sok volt a Forest, vagy már túl sokan látták, azt már annyira nem izgalmas. Nézzük ezt hátra. Ha ez csak, akkor meg mit csinálni neki? Lehet majd lesz B2K23-os Gameplay. Na. Az FPS múlva még egy szutyok, úgyhogy nem se tudom mit csinálni. Na, hol is tartunk? Van egy csomó küldetésem, azt hiszem, de lehet, hogy nem. Nagyon rég játszottam, alig nem tudom mi van. Még itt van egy pontom, azt most nem költöm el. Ezek még itt kozt. Mi? Oké. Biztos. Ez a minden, az a főküldetés mellék. Mi ez a Glacius? Azt meg tudom csinálni. Akkor igazából most egy kis lufi kasztásos munka lesz. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ja, így ja. Hát a nitrózás. Hogy vannak? Ja, egy vannak. Iskola és a középkúrét, de olyan itt is a jelzés. Ja, nem most nem beállítás van a játék. Néztem. De mi a lintel? Mi nem a... Nem idé DLS-es. Racing se. Ez az jó. A tarakokat kapjuk ezt az összeset. Nem csak ott van egy... Nem tudom, mi alapján kell, de majd egy... Jó, viszont ide lejövünk ezeket a... Hogy kell? Ja, B. Na. Belőlük kéne armolgatni. Ezek csúnyák. Levioso! Expelliarmus!
Még nincs halálátkom, az a baj. Expelliarmus! Protego! Lesz majd. Stupid! Ugh. Shame you're so foul. Expelliarmus! Ezt ott kapom a küldetést, tehát ők nem is kukoztatom, hogy csak itt magába. Jaj, csak ezeket a klékeket látni. Valahol van még egy elbújva. Az ott a híd volt. Állj meg! Na, meg is van. Hello? Hát én nem tudok mit mondani. Igazából nem utálhatod, mert ez csak egy opció, hogy lehessen bosszulni a beruházás által jobb izé. Nem. Csávó, aki csinálta, az nem az OBS-nek dolgozott, ő csak kitalált ezt a plugin, megcsinálta, az 17 óta nem volt frissítve. OBS nem igen szokott frissülni, tehát 27-ig tökéletesen jól működött. Utána, hogy már nem működik, az van nem az ő hibája. Ugye azt már ugye nem ókolja. Úgyhogy ennyi. Ennél a Harry Potternél lehet, hogy pont nem ártana, mondjuk, mert azért... Tehát most én például meg sem tudom azt csinálni, mert... RAM is kell hozzá, meg SSD is, úgyhogy... Ez egy külön költség lenne, hogy plusz RAM-ot vegyek a gépen, plusz SSD-t, de... Annyira meg nem érdekel a dolog, hogy... Így is úgy is kéne majd venni, mert azért nem árt, hogyha másikból is tudnék venni. Brilliant. Hát én ebben sem mondok semmit egyébként, mert én már javasoltam dolgot, de úgy vagy vele, hogy azt nem akarod, akkor oda, hogy szeretnéd. Na. Meg lehet pokozni. Halló?
Hol van az a csaj? Ó, lába. Ó. Ne, most mit ittam meg? Ajjajjajjaj. Mi csúnyát megittam. Jó volt ez. Ó, a fenébe. Hello. Vodexus. Figyeljetek, én sok ilyet nézzetek. Ezt figyeljétek. Incendio! Láttátok? Csak a tűzképesség. De nem is erre kell menni, mert de az milyen messze van? Jad, nincs messze. Kérdés, hogy milyen messze kell menni. Ja, itt a lépcső föl. Olyan rég játszottam már, ezt tudom, hogy majd most mi van. How did you get on with those tasks? Ott ki a fene vagy? Nem is láttalak még. Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. Ez a I trust you became more familiar with your csaj. broom through the process. Seprő tanító. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. Ja, nincs If Quidditch. Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Nem tudom, elvileg. Glacius, De láttam volna már, hogy pay attention to your később wand évben már work. új tanár lesz, úgyhogy, vagy új igazgató, úgyhogy lehet, hogy ez egy külön ilyen kiegészítő képesség lesz, hogy legyen Quidditch. Raj. Lácius, ez micsoda? Mit? Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my... Mi a Glacius? Az a Pacificus Totalus, nem? Before taking it out. There you go. Catching them quickly. De az... Halomóra kell majd? Ez mi? Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Akkor nézzünk új küldetést. Nem tudom, most lehet, hogy csak ilyen melléket csinálok először. Jövő visszatanuljuk a játékba. Látok osztályon. Alhomorra az nem ártana, de pulzó. Én a kulcs felnyitós, az jó tőle. Wish I could afford my own. Na azt mondja, hogy klik mindjárt. Menjük. Ez az első 15. perc volt, jó. Megjegyzem. Have you ever Megy róla a videó.
Confringo! Mit kinyírsz a szelmet nyírni a fenébe. Az megérdemelne a kinyírást. Én ezt megfejtettem, úgyhogy ez már nincsen dolgom. Itt ahhoz képest, hogy most médiumban megy a játék, és iskolában mászkálok, annyira egyenlőre kop-kop, bepapulom, nem szól. Oké, hogy 40 FPS-en van, de azért... Hát 34, de azért nincsenek ezek a... Nagyon durva akadások. It's me, Gareth. Do you have a moment? Nem, te nem érdekelsz, Gerett Weasley. Ez miatt nyilazol, nem tudom mi, de biztos. Ezt a helyet nagyon meg kéne jegyezni, ezt a lépcsőházat. Na. Na nézzük. Alohomorát. Na. Hát te ki vagy? Might I trouble you? Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my Pizzi young otso friend. Gladwin Moon, Hogwarts Mizat. caretaker, Jó fény. at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady Ég a when we szemem. last Olyan met. fényes. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. Borzasztó mozavart I suppose you could call it eventful. Pixel. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I Flash understand, the village was lucky you were there. DLSS. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Hoppá. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment. Annyi pillanat. Kicsit mókolok itt a beállításokkal. Nem kell sugárkövetés, hülye vagy? Nézzük. Na, alkalmazása, igen. Jó, majd újra nyitom meg. See if you can remove the moon from the statue. Oh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form Revelio. of a demiguise. A demigod? Ó, Yes! most bűbben. Terrifying creature that can see the Csak mi future. ezt nem tudjuk. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel Várjál, or majd talán rád, scoundrels valamit nem tudok kinyitni, responsible. mert feladta van. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me?
A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of 2 statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Igen? Hát, nem tudom. Hajrá, ennyit tudok mondani. Na, még ezt meg kéne találni, mert I'd be glad to help you, Mr. Moon. ajtókat ki Oh, kéne I knew nyitni. I could count on you. First, you know how to cast a Hát disillusion de charm, alapból, correct? ha 27-tel You'll want to működik, do that 28-en before nem, wandering the akkor tower 29-en at csak nem night. működ, nem kéne működni, nem? Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora. De nem tudom That's mondani, how. nem tudom, But what about nem tudom kipróbálni, mert most a másik gépet Curfew? szét van Oh, szedve. tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Reflektus, mosdó és Good luck. más Oh, ráziszer. and thank Hát you. azokat is hol vannak? Van nehéz bűvbaj azért. Vagy kellett ez a halomóra. Nézzük. Melyik az? Guardian? Nem. Lumos. Ja, az alapik funkciónk, jó. Alohomora. Mi ez? Várj, használd a QE és AD szikrák mozgatáshoz és távcsekkolgatás. Mindkét megfelelő olvasgat. Gálódik. Ja. Jó. Nem teljesen értem, de... Na? Értem. És hát nem, de... lehet, hogy majd igen.
esetleg itt van is nézzek, az segíthet, hogy itt ugye az a kérdés, hogy a kicsi az, hogy tud aktiválni, mert egyet már látom, de... Aloha, Mora. A nép ezt az ajtót, nem tarakodni. Na? És nem értem, hogy nyílt ki, de kinyílt. Well done! You're in! Remember, use a disillusionment charm so no one claps. Revelio. This is a... Aloha, Mora. Ezt is kinyitjuk. Aloha, Mora. Én nem értem, hogy van ez, de jó van. Biztos úgy van, ahogy kell.
Jó, nem tudom, most nem akarom olvasni. Van egy? Hogy sál, az érdekes. Revelio. Iskes. Ja, oké. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Revelio. Is that so? We're raising a generation of coddled cave lappers who can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. Yes. Nem. Early, perhaps they'll improve. Talán a Avada Kedavra-val kinyírhatom őket. De most inkább nem. Revelio. Leviosa. Nincs itt semmi látnivaló, ne nézzél már. Students in the hospital wing on account of my venomous tentacula. Not at the moment, no. Ó, Plenty of other szia. perils and pitfalls to send them my way, though. Megkitészett majdnem. Mi? Well, Nem? I suppose I should begin my rounds now. Did you out? A fenébe. Jaj, nézd meg a csaj. Elkaptak téged. Meg leszel. Bele leszel fullasztva a fickóba. Jó. Nem, hogy most már tanulunk a dologból. Nyugiba fölmegyünk.
Revelio. Hármas szintű zár. Aha. Nem ám csak úgy, hogy bemehetek oda, nem. Aloha Mora. Ó, még ezt is kell nyitni. De jó. Jó, értem az igazat, csak kitakézni kell vele, és akkor kinyílik egyszer csak. Ó, ne. Éve, mit kell kidobni megint? Destroy. Nem. Destroy. Nem tudjuk micsoda, hogy ezt nem bántjuk. Azt a sávban van a legtöbb. Hármas. Túl. Ez úgy kéne adni is. Most ez van rajtam, mi? Most nem tudjuk eladni, úgyhogy nem. Na jó. Az ott mi? Lumos. Confringo. Hé. Fenébe. Viszont csúnyikot. Igen, hátba egy plek nyit neki azt. De van intéző. Ha! Kis amatőr. Most visszajöttünk ide? Aha. Revelio. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Well, Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. I'm finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic encompasses Ja, the whole vissza. How's that? There's a teamwork in there, flying about, and the golden snitch. Rather a lot like life. Putti.
Hogy ráfeszültek. What Hogy trickery nem are you megeszi a up to? csávó gyereket? De nem megeszi. Akkor is összehozom. Ha nem, akkor meg nem. Nem, szerintem csak egy órás lesz ez a live, úgyhogy van még 18 perc. Meg valahogy azokat volna ki kéne csalni, vagy... Az őre nem hatott semmit. This must be the prefect's bathroom. Jó, észre. They're saying that Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion. Rude. Always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock and his lot wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes near me, I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My marks in Revelio. superb. I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect. Hello, Hamora. How nice to see you, my young friend. Így már könnyű, hogy nincsenek itt. Hát ennek mi baja van? Enged. Már lehet, hogy egy kicsit könnyebb lesz az dolgom. Azért megszedjük azt még egyszer. Kétszer beköpött majdnem. És hát egyszer be is köpött mondjuk.
Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? De hát mondjuk, hogyha az éve... I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Most kitaláltuk egy új varázslatot, ami jó, szia! Lanci néni. Nincs ilyen vetköztetős varázslat, vagy valami? Na. Ja, hogy ilyen majmokat mi... Ah, akkor itt tanít meg a többit is, jó? Nézd, milyen vadállatokat kapunk. Talán egy hippogriffet? Gyere már vissza, Talina, hogy hívnak. Expelliarmus! Levioso! Incendium! Wingardium Leviosa! Lumos! Wingardium Leviosa! Protego! Incendio! Revelio! És amilyen bug vagy itt már. Még torta van. Aloha Mora! Aha, ki tudom nyitni? Aha. Na mit találunk ide bent? Kenyeret. Revelio! Hoppá! Mine now, then, you guys. Egy komplet kemence. Még
magát hűti. Ha senki nem tudja tenni a tüzet, az is biztos. Mi van? Accio! Most tettem egy fölösleges kört. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. De ezt még azóta se tudjuk megfejteni, hogy ezt hagyjuk inkább. Ezeket nem. Incendio! Őt én oda repülök. Ó, Hagrid, hello! Kezdjük azt a melákot. Ha úgyse ő lesz. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howin. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howin's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Azt a mindenit. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Kajátassam is. Nem lesz már hely a varázsatoknál. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news.
He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Azok macskák. Skorpió macskák, vagy mi az? Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent? Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Over here. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Ajaj. Aztán börtönbe vigyenek meg kiskorú. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you. Én repülnék, már nem I azért think. mondom, de ez az As I said, we think alike. Pleasant surprise. Azt nem lehet fenébe.
Majdnem Forrest ezek, basszus, hát... Ezt lefényképezhetjük. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Azért mi nem az erdő. Stand back. Aha. Ó, szia! Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Ja, úgy jársz, mint a Malfoy. Megkarmol, azt átváltozó. Így? Egy Július beszéd, vagy mi? I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Mennyit etezik, no? So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor HUN mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor HUN, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope.
most igazán török. De most nem között is semmi nem kell. Jó lesz. Hát lehet, hogy most ez jelenleg ennyi lesz. Hopp, kitűlt valami, ezt megnézem. Revelio! Akkor innen folytatjuk legközelebb majd. Ha lesz. Persze. Ez lesz az, hogy ezt játszottam utoljára. Így. Mert most mentettem, vagy visszatöltöttem? Basszus, visszatöltöttem, az így nem jó. Akkor vissza, még szerencsé, hogy van automatikus mentés. Igen, bertőzés van, de nem a mentésre. Na. Mentés. Így. Na hát akkor jó pihenést mindenkinek, sziasztok!